Bande chamadyecha harishagatagiyate Mukam karode vachalam
Yat kripa tamaham bande shugurum dinataranam paramananda madhavam. Om namo bhagavate vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Today we'll be speaking something from and about the 50th chapter of the 10th canto of the Bhagavatam. Ma a 10. ének 50. fejezetéből fogunk beszélni. So this chapter speaks about how Krishna defeated Jarasandha 17 times in battle and then constructed the city of Dwarka. Krishna. Ez a fejezet arról beszél, hogy Krishna hogyan győzte le Krishnát hogyan győzte le Jarasandha. Igen. Hogy Krishna hogyan győzte le Jarasandhát 17 alkalommal, és utána hogyan alapította meg Dwarka városát. Elnézést. So we want to understand if Krishna's Braj Leela is the most important thing in the Bhagavatam. Azt szeretnénk megérteni, hogy ha Krishna Braj Leelája a legfontosabb dolog a Bhagavatamban, then what is the relationship with this chapter and other chapters with the Braj Leela? akkor ennek és más fejezeteknek mi a kapcsolatuk a Braj Leelával? So we'll read the first verse of the chapter. Elolvassuk a fejezet első versét. Shri Shukuvacha asti praptischa kangsasya mahishyo bharatarshava mrite bhartari dhukarte iyatu sma pitur grihan. Shukadeva Goswami said, when Kamsa was killed, O heroic descendant of Bharat, his two queens, Asti and Prapti, went to their father's house in great distress. Shukadeva Goswami így szól. Miután Kamsa meghalt, ó Bharata hős leszármazottja, két királynője, Asti és Prapti gyászukban apjuk házába mentek. So this chapter in the Bhagavatam is a kind of demarcation line. A Bhagavatamban ez a fejezet egy demarkációs vonal. And Sanatana Goswami, Vishwanath Chakravarti Thakur, they have offered special prayers in the very beginning of this chapter. És Vishwanath Chakravarti Thakur, Sanatana Goswami különleges módon imádkoztak ennek a fejezetnek az elején. In Brihad Vaishnava Toshani, Sanatana Goswami writes, A Brihad Vaishnava Toshaniban Sanatana Goswami ezt írja. Mahabdi madhye patitam vyakulam saranagatam chaitanya deva bhagavan param prapya satvaram. O Lord Chaitanya, please deliver me who's fallen in the great ocean and am suffering. Ó Chaitanya, kérlek, szabadíts fel engem, aki beleestem. Fell into A great ocean and I'm suffering. Beleestem ebbe a nagy óceánba, és itt szenvedek. Please quickly deliver me since I'm surrendered to you. Kérlek, gyorsan szabadíts fel engem, hiszen meghódoltam neked. Vishwanath Chakravarti Thakur writes, Vishwanath Chakravarti Thakur pedig ezt írja. Dasamashyaiva purvardo
Nugranan mediyam yata paradropyanugrinatu tatashri Gurave namaha. I offer my respects to my guru. Tiszteletemet ajánlom a gurumnak, így a Vishwanath Chakravarti. So that I may use my intelligence to explain the second half of the 10th canto, as I did the first part. Hogy elmagyarázhassam a 10-ének második részét, úgy, ahogy elmagyaráztam a 10-ének első részét. So, Sanatana Goswami in Brihad Vaishnava Toshani comments on this verse. A Brihad Vaishnava Toshaniban Sanatana Goswami ezt a magyarázatot fűzi ehhez a vershez. He says, Hey Bharatarshava, iti kalu kshatriya strinam svabhavas. Hey Krishna, you're the hero of the line of Bharat. Ó Krishna, te vagy a Bharattól származó ágnak a hőse. And kshatriya strinam svabhavas tvaya chayata. You know the nature of wives of wicked kshatriyas. Ismered a gonosz kshatriyák feleségeinek természetét. These two queens, they were agitated on the death of Kamsa. Kamsa halála után a két felesége nagyon kibuktak. And so in great anxiety, great confusion, they left their husband's house and they went to the houses of their father. Nagy aggodalmukban és összezavarodottságukban elhagyták az otthonukat és elmentek az édesapjuk házába. Vishwanath Chakravarti Thakur summarizes this chapter. Vishwanath Chakravarti Thakur így foglalja össze ezt a fejezetet. Pashattama isopi vijitapya jara sutam dwarakam swajanam ninye tad bityastadeshu mride. In this chapter, Krishna defeats Jarasandha 17 times. Ebben a fejezetben Krishna legyőzi Jarasandhát 17 alkalommal. Then supposedly out of fear of having to fight with him an 18th time, és ebben azért, mert fél attól, tehát hogy mintha azért tenné, mert félne attól, hogy Krishna brought his subjects to Dwarka. 18. alkalommal is harcoljon vele, Krishna elhozta az alattvalóit Dwarkába. Goragra ganya ganagota goloruharam Goranga gudatama gopyata kolpa briksham Gopala gada ratidam Yati sangha gora govinda deshi kavaram Satatam namami. Srila Bhaktivinoda Thakur and all of our acharyas have explained Krishna's pastimes through the light of the Brijbasis. Srila Bhaktivinoda Thakur és az összes ácsájánk a Brijbasinkon keresztül magyarázták el Krishna összes kettelését. In his Krishna Samhita, he says that Braj Leela means that those pastimes which are fully sweet. A Krishna Samhitában azt mondja, hogy a Braj Lila azokat a ketteléseket jelenti, amelyek teljesen tele vannak édességgel. And that the residents of Vrindavan, they're not even conscious that Krishna is God. És hogy Vrindában lakosai még arról sem tudatosak, hogy Krishna Isten lenne. And then something happens. És aztán valami történik. Akrura comes. Megjön Akrura. And just like if you're making sweet rice, but you add some wrong ingredient. Wrong. Mint amikor édesrist főztök, és valamit olyat tesztek bele, amit nem kellett volna. Once we were having a feast after Janmashtami at 1 o'clock in the morning. Egyszer Janmashtami lakoma volt, hajnali 1-kor Janmashtami éjszaka. And we were sitting outside in the dark. Kint ülünk a sötétben. Devotees are serving prasadam. A bakták szolgálják a prasadamot. And someone brought me a big glass of very beautiful sweet rice. És valaki hozott nekem egy nagy pohár, nagyon jó kinéző édesrist. So I was very happy. I took all my prasadam and I was saving it for the last. Nagyon örültem neki,
Az összes többi praszádamomat befejeztem, és ezt az utoljára And adtam, then hogy I majd went to ez lesz taste that very sweet, juicy sweet rice. És amikor ezt a nagyon finom, zamatos, édes rizst elmentem, megkóstoltam végre, But I was a little shocked to find that it wasn't sweet rice, it was actually horseradish sauce. akkor sokkolva kellett megállapítanom, hogy ez nem édes rizs, hanem torma. So, when Akrura came to Vrindavan, something else was added to the sweet rice. Amikor Akrura belépett Vrindavanába, akkor valami más rossz hozzávalót tettek bele az édes rizsbe. And Bhaktivinoda Thakur, he explains that Akrura represents Jnana Mishra Bhakti. És Bhaktivinoda Thakur elmagyarázza, hogy Akrura a Gyana Mishra Bhaktit And képviseli. that when Akrura arrives in the sweet land of Vrindavan, then Krishna leaves. És amikor Akrura megérkezik Vrindavan édes földjére, akkor Krishna elmegy. That knowledge that Krishna is the Supreme Personality of God, it takes him away from that sweet, intimate land of Vrindavan. Az a tudás, vagy az a tudat, hogy ő az Istenség legfelsőbb személyisége, ez maga elviszi őt Vrindavan édes földjéről. And he's brought to Mathura. És elmegy Mathurába. What is the nature of Mathura? Milyen Mathura természete? Mathura is a very religious place. Mathura nagyon vallásos hely. It's ruled by a Rajarsi, a saintly king, seemingly. Egy látszólagosan szent király uralkodik benne. And that's another discussion, but Kamsa is not actually the son of Ugrasena. Ez egy hosszabb történet, de Kamsa valójában nem Ugrasena Maharajnak a fia. It's a long story from the Padma Purana. Egy hosszú történet a Padma Puránából. But one yaksha came and raped Padmavati, the wife of Ugrasena. De egy jaksa eljött, és hát igazából megerőszakolta Padmávatit, Ugrasena Maharaj feleségét. That yaksha was a demon. A jaksa egy démon volt. But paradoxically, he knew so much about Dharma Shastra. De paradoxikus módon nagyon sokat tudott a Dharma Shastráról. And Kamsa is his son. És Kamsa az ő fia. He knows so much about Dharma Shastra. Annyi mindent tud a Dharma Shastráról. And in that sense, he's very religious. És ebben az értelemben nagyon vallásos. There's just one problem. Csak egy kis probléma van vele, He hates Krishna. hogy utálja Krishnát. So sometimes persons who are the head of religious institutions, like Kamsa represents the head of mundane religion, they look like they're dharmic, but in actuality they really are not attracted by the Lord. Néha történik ez, hogy a vallásos vezetők, ugye Kamsa a világias vallásnak a feje, úgy tűnnek néha, hogy vallásosak, de valójában nem vonzódnak az Úrhoz. And they actually use that religion to keep Krishna out of the way. És használják ezt a vallást arra, hogy Krishnát eltolják az útjukból. How is that? Ez hogyan lehet? Because to know Krishna means we have to have an individual relationship. Mert ahhoz, hogy ismerjük Krishnát, ahhoz az kell, hogy egy egyéni kapcsolatunk legyen And vele. that begins with independent thinking, És ez az önálló gondolkodással kezdődik. not just following what everybody else does. Nem úgy jön, hogy csak követjük azt, amit mindenki más csinál. But persons like Kamsa, they come and they say, no. Religion means you follow the priest. You follow the leaders of the religion. That's what's very, very important. De az olyan vallásos vezetők, mint Kamsa, azt mondják, hogy nem. A vallás azt jelenti, hogy követed a vezetőt. Ez nagyon fontos. Kamsa is the head of mundane religion. Kamsa a világias vallásnak a feje. And his first servant is Putana. Az első szolgája Putana, Putana represents the false guru. aki a hamis gurut képviseli. And her job is to go and kill all the babies, És Putana feladata, hogy az összes kisbabát megölje. to poison them with her breast
so that they die. Their spiritual, genuine spiritual aspirations die, and they just become a follower of Kamsa. Hogy megmérgezze őket a tejével, hogy a valódi lelki törekvésükre való vágyuk kihajjon belőlük, és ilyen követőivé váljanak, Kamsa These things are vakkövetőivé. explained by Bhaktivinoda Thakur in Krishna Samhita and Chaitanya Siksamrita. Ezeket Bhaktivinoda Thakur magyarázza el a Chaitanya Siksamritában és a Krishna Samhitában. Kamsa has two principal wives. Kamszának két fő felesége van, They're the daughters of Jarasandha. Jarasandha lányai. Bhaktivinoda doesn't speak anything about them, but I think their names say everything. Bhaktivinoda nem sokat mond róluk, de a nevük mindent elmond róluk. And this verse it begins, Asti praptis chakangsasya mahisho bhavatarshaba. Those two wives are named Asti and Prapti. Ennek a két feleségnek a neve Asti and Prapti. Asti and Prapti are the two wives of the head of mundane religion. A világias vallásnak a két felesége Asti és Prapti. Asti and Prapti are very common words in Sanskrit and also in Bengali and Hindi. Asti és Prapti nagyon elterjedten használatos szavak, hindiül, bengáliul, szanszkritül. Asti is a very practical word to learn. Asti, ez egy nagyon jó gyakorlatias dolog megtanulni, hogy ez mit jelent. If you're taking a taxi from Kolkata to Mayapur, Ha Kalkuttából Mayapurba mentek taxival, and it's like a near-death experience, és ez egy ilyen halálközeli élmény, because they're driving so fast and going around this mert way. nagyon gyorsan mennek és ide-oda kanyarognak, So then you need to learn to say Asti Asti. akkor meg kell tanulnod, hogy ezt kell mondani, Asti, Asti. Asti Asti. Asti means it's okay. Nyugi, nyugi. Asti means slow down, be gentle. Asti means menj lassabban, legyél finomabb, nyugi. Asti means everything is okay. Asti azt jelenti, hogy minden rendben van úgy, ahogy van. Prapti means to get something. Prapti pedig azt jelenti, hogy megszerezni dolgokat. So these are the two wives of mundane religion, Asti and Prapti. Ez a két felesége a világias vallásnak. If you remember, Asti, everything's okay. Ha tag vagy, minden rendben van, nyugi, maradj ahol vagy. As long as you gave your money, your donation. Már amennyiben adod az adományodat. And that's okay, you're officially a member, you're saved. És akkor minden rendben van, meg vagy mentve, mert And tag that's what vagy. religions all over the world preach. Ezt prédikálják a vallások az egész világon. And Prapti means that if you become a member, then you'll get whatever you want. Prapti pedig azt jelenti, ha tag leszel, akkor megkapsz bármit, amit akarsz. I remember once I was distributing books at a Department of Motor Vehicles in Los Angeles. Egyszer emlékszem, hogy könyvet osztottam a Place where they get driver's license and valahol, ahol ilyen jogosítványokat lehet megszerezni, valami autós hely. and somebody came up to Los me Angelesben. És valaki odajött hozzám, and he started preaching to me. és elkezdett nekem He prédikálni. said, I have this mantra, you should chant this mantra. És azt mondta, hogy van ez a mantrám. Nam Yoho Renge Kyo. You chant this mantra. He said, if you chant this mantra, you'll get whatever you want. És ezt a mantrát, hogyha énekled, akkor bármit megkapsz, amit csak akarsz. You'll get money, you'll get a nice wife. Lesz pénzed, szép feleség. He said, I chanted this mantra, I got a new guitar, I got a girlfriend. Én énekeltem ezt a mantrát, és hirtelen új gitárom lett, új barátnőm. So Asti and Prapti. People think this is the purpose of religion. Az emberek azt gondolják, hogy ez a célja a vallásnak. Well, Bhaktivinoda Thakur says that Jarasandha, he's the father of Asti and Prapti. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy Jarasandha az édesapja Astinak és And Praptinak. Jarasandha attacks Mathura 17 times. És Jarasandha 17-szer támadta meg Mathurát. He said those 17 times represent the Das Vida Samskaras, the 10 different samskaras beginning with Garbhadan Samskara to have a good child. Azt mondja, hogy ez a 17 alkalom
a támadások száma. Ebből az első 10 a 10 szamszkárát jelképezi. Then the four varnas, the Kshatriyas, Vaishyas, Sudras, and Brahmins. A 4 varnát, brahmanákat, kshatriákat, vaisákat és sudrákat. And then the 3 of the ashrams. És 3 ashramot. The Brahmachari, Grihastha, and Vanaprastha. A Brahmachari, Grihastha és Vanaprastha ashramot. That's 17. Ez 17. Then the 18th time that he attacks, he says that represents sannyas. És a 18. alkalom a szannyászt képviseli. Which Bhaktivinoda says is karma sannyas. És Bhaktivinoda itt azt mondja, hogy ez a karma szannyászára So then at that time, Krishna leaves Mathura and he goes to Dwarka. És ez alkalommal Krishna elhagyja Mathurát és elmegy Dwarakába. It's very subtle philosophy. Nagyon finom szintű filozófia. Braj represents the sweet land of innocence and complete dedication to Krishna, where they don't even know that he's God. Braj azt képviseli, hogy ez az édes hangulat, ahol az ártatlanság hangulata van, teljes odaadás Krishnának, ahol nem is tudják, hogy ő Isten. Mathura represents formal religion, which is overshadowed with knowledge. Mathura azt jelképezi, hogy ilyen hivatalos vallást jelképez, amelyet a tudás beárnyékol. And then Jarasandha comes and attacks 18 times. És akkor jön Jarasandha, megtámadja 18-szor. Dasvida Samskara for Varnas for Ashrams. Ami a Dasvida Samskárát és a 4 varnát és 4 ashramát képviseli. And then Krishna leaves Mathura and he goes to Dwarka. És emiatt Krishna elhagyja Mathurát és elmegy Dwarakába. Bhaktivinoda says Dwarka represents Varnashram Dharma. És Dwarka a varnashram dharmát képviseli. That person who takes Krishna away from Vrindavan is a Krura, he represents knowledge. The person who takes Krishna away from Mathura is Jarasandha. Jarasandha represents Varnashram. Az a személy, aki elviszi Krishnát Vrindavanából Mathurába, ez Akrura, és ő a tudást képviseli. Aki pedig elviszi őt Mathurából Dwarakába, az Jarasandha és a varnashramát képviseli. Sometimes we think that Varnashram means that we're going to give up, we're going to throw our computers and cell phones away, give up our cars and have no electricity and we're just going to sit and cook over a fire. Néha azt gondoljuk, hogy a varnashram azt jelenti, hogy kidobjuk a számítógépeinket, telefonjainkat, és leülünk valahol, ahol nincs elektromosság, és tűzön főzünk. But according to Bhaktivinoda Thakur, Varnashram means the big city of Dwarka. De Bhaktivinoda Thakur szerint varnashram Dwarka nagyvárosát jelenti. Dwarka Lila means where things are even more formal than they were in Mathura. Dwarka Lila azt jelenti, hogy a dolgok még hivatalosabbakká válnak, mint Mathurában voltak. So our question is, okay, this is all nice, but why do we even bother with this section of the Bhagavatam? A mi kérdésünk az az, hogy ez mind jó, de akkor minek olvassuk ezt a részét Why a don't we Bhagavatamnak? just cut it out and just focus on Braj Lila? Miért nem vágjuk ki, és csak koncentrálunk a Braj Lilára? What is a necessity? What is the role of these pastimes? Mi a szüksége és mi a szerepe ezeknek a kefteléseknek? Because as Gaudiya Vaishnavas, we understand that Krishna's Braj Lila is the most important. Mi szükség van ezekre a többi dolgokra, amikor megértjük, hogy Krishna Braj Lilája a legfontosabb? So prior to the time of Chaitanya Mahaprabhu and the 6 Goswamis, no one understood this subject. Chaitanya Mahaprabhu és a 6 Goswami ideje előtt senki nem értette ezt a témát. But our acharyas, Jiva Goswami and Laghu Vaishnava Toshini, Sanatana Goswami and Brihad Vaishnava Toshini, Vishwanath Chakravarti Thakur and Sarita Darshini, Jiva Goswami and Gopal Campu, Rupa Goswami and Lalita Madhav, they've explained the purport of these pastimes. De az ácsajaink elmagyarázták ezeknek a kefteléseknek a magyarázatait.
és itt elmondta, hogy ki miben, Sanatana Goswami a Laghu Vaishnava Tósaniban, Brihad Bhagavati Tósaniban, stb. Most ezt... Igen. So, what was going on in Vrindavan at this time? Mi történt itt ez alatt Vrindavanban? Because everyone in Vrindavan, they're so much on the edge of their seat, just wanting to know what's going on with Krishna. Mert Vrindavanban mindenki a szék szélén ül, és nagyon várja, hogy mohon vágyja, hogy meghallja, hogy mi történik Krishnával. And we want to learn from them. We want to follow them. És mi őket akarjuk követni, tőlük akarunk tanulni. So Krishna's left Vrindavan. Krishna elhagyta Krishna sent Uddhava with a message of love. Krishna elküldte Uddhavát a szeretet üzenetével. Uddhava spoke to the gopis, and he returned to Mathura and told Krishna what had happened. És Uddhava beszélt a gópikkal. Krishna sent Uddhava to Vrindavan with a message of love, and then Uddhava went to Mathura and told Krishna how that message went. Uddhava elment Mathurába, és elmondta Krishnának a gópik üzenetét. And then as soon as Krishna returned to Mathura, immediately he went to visit Kubja. És amint Krishna visszatért Mathurába, elment Kubjához. You okay? You want something, water or something? Nem, de hogyha valaki be tud állni fordítani, akkor készüljön. Uddhava told Krishna about the plight, the situation of the gopis, and the first thing, Krishna cried. Please chill out a little bit, please make it shorter. I can't. I'm very sorry. Okay, just do that. Uddhava told Krishna about the situation of the gopis. Uddhava elmondta Krishnának a gópik helyzetét. Krishna cried. Krishna sírt. And then the first thing it is, he goes to see another woman, Kubja. És aztán az első dolog, amit csinál, az az, hogy elmegy meglátogatni egy másik nőt, And who could understand that? Ki érti ezt? But Vishwanath Chakravarti Thakur said, Krishna's giving a message to the gopis. Vishwanath Chakravarti Thakur azt mondja, hogy Krishna ezzel is üzent a gópiknak. Because the gopis, they're hearing every day what happened to Krishna in Mathura. Mert a gópik minden nap hallják, hogy mi történt Krishnával Mathurában. To give a secret message to them, hogy titkos üzenetet küldjön nekik. Krishna went to Kubja. Krishna elment Kubjához. To tell the gopis that, look, I made a promise to this lady. She's not such an elevated devotee, but I made a promise. Hogy mondja nekik, hogy üzenje nekik, hogy figyeljetek, én megígértem ennek a hölgynek, bár hogy nem olyan emelkedett bakta. So I'm going to fulfill my promise to her. És azért be fogom teljesíteni az ígéretemet neki. In the same way, I promised you, and you're a much greater devotee, so definitely I'm going to fulfill my promise to you. Yes, I'm going to return. És ugyanígy nektek is ígéretet tettem, és ti sokkal emelkedettebb bakták vagytok, és ezért biztosak lehettek benne, hogy az ígéretemet, hogy ajasja, hogy vissza fogok térni, ezt be is fogom teljesíteni, és visszajövök. That's chapter 48 of the 10th canto. Ez a 10. könyvnek 48. fejezete. Chapter 49 we discussed in our last session. A 49. fejezetet megbeszéltük múltkor. Krishna sends Akrura with a message to Hastinapur. Hogy Krishna elküldi Akrurát egy üzenettel Hastinapurába. And that's the foundation for many things which are going to come, the Battle of Kurukshetra and other things. És ez az alapja nagyon sok dolognak, ami most fog majd eljönni, például a Kuruksetrai csatamezőnek. And now this chapter comes, chapter 50. És aztán jön ez az 50. fejezet. And this is a demarcation line. És ez a demarkációs vonal. So what's happening in Vrindavan? Mi történik Vrindavanában? Jiva Goswami describes in Gopal Campu. Jiva Goswami a Gopal Campuban elmondja. In the course of our discussion from now on, we'll be reading a lot from Gopal Campu. Mostantól kezdve nagyon sokat fogunk olvasni a Gopal Campuból. And from Brihad Bhagavatamrita. És a Brihad Bhagavatamrita. So Jiva Goswami says that in Vrindavan, after Krishna had left, all the Brijbasis are all gathered together.
Jiva Goswami elmagyarázza, hogy miután Krishna elment, az összes bicsbászi összegyűlt. He says they came together with a desire to hear what's happening with Krishna. Elmagyarázza, hogy azért gyűltek össze, hogy meghallják, hogy mi történt Krishnával, azzal a vágyal jöttek össze. And it was a kind of Maryada Samaj, a respectful gathering. És egy ilyen Maryada Samaj volt, egy ilyen tiszteletteljes gyülekezet. Because that's the nature. When we come together for Krishna Katha, there should be some proper etiquette and respect. Mert ez a természete ennek, amikor Krishna Kathára gyűlünk össze, akkor legyen ott valami tisztelet, valami etikett, amit követünk. Nanda Maharaj had picked out two Brahmins who were very, very expert reciting the Puranas and Shastra. Nanda Maharaj két brahmanát emelt ki, akik nagyon szépen tudják elmondani a sásztrákat. Their names were Snigdakanta and Madhukanta. Snigdakantát és Madhukantát. Kanta means the throat. Kanta azt jelenti, hogy torok, Or it means the words. vagy szavak. So Snigdakanta means someone who speaks with great snigda, great affection. Snigdakanta azt jelenti, hogy valaki, aki nagyon nagy szeretettel tud beszélni. And Madhukanta, Madhu means honey. Madhukanta pedig, Madhu az mézet jelent. He speaks with great sweetness. Ő nagyon édesen tud beszélni. So they were the qualified persons. Ők voltak a képzett személyek. So actually you've heard about them before. Hallottatok róluk korábban is már. They were in Braj for some time, for a long time. Hosszú ideig Brajában voltak. Their names were Nalakuver and Manigriva. És Nalakuvérának és Manigrivának nevezték And they őket. watched Krishna's leelas. És figyelték Krishna ketteléseit. And then they got this benediction to speak about the pastimes. És aztán kapták ezt az áldást, hogy beszélhettek ezekről a kettelésekről. So these messengers, they had to go to meet with Krishna privately through an arrangement that Uddhava made. These messengers were sent to Mathura, Snigdakanta, Madhukanta. Snigdakantát és Madhukantát elküldték tehát Mathurába. And Uddhava made some arrangement for them to speak privately with Krishna. És Uddhava elrendezte, hogy beszélhessenek négy szem közt Krishnával, közül szépen 6 szem közt. And they would get the news from Krishna and they would come back to Vrindavan. És kapjanak valami hírt Krishnától, és aztán visszatérnek Vrindavanába. So they came back and Krishna wrote a letter to Nanda Maharaj and they brought that letter back. Vissza is jöttek, és Krishna írt egy levelet Nanda Maharajnak, és azt odaadták neki. Would you like to hear what Krishna wrote to his father? Szeretnétek hallani, hogy mit írt Krishna neki? Igen. Tval lal yat vat talochas chishuvaya simaya yasya govardhana drehe puja vikyapita sid atasacha kripaya tatra sahayam apa esha shriman sadana sukakula valana sarvakesham tatasmat tata svinaiva pujaha pratisamam apime yavat apyagati syat. Said, my dear father, Drága édesapám, Twalalya, Lalya means to pamper. When I was a little baby, you pampered me. amikor kisbaba voltam, akkor kényeztettél. And then Chishuvayasi, because of my fickle nature when I was a little older, Amikor kicsit idősebb lettem, akkor a csapongó természetem miatt Govardhana Dre Puja. I ordered the worship of Govardhan Hill. elrendeltem a Govardhan hegy imádatát. And atasat chakripaya tatra sahayam apa Govardhan Hill assisted me by its mercy. És a Govardhan hegy segített nekem a kegyéből. By rising up in my hands. Azzal, hogy felemelkedett a kezemben. He says, it's that Govardhan, Esha Shriman Sadhana, that Govardhan which increases our sukh, our happiness, Ez a Govardhan, aki
növeli a boldogságunkat. So, Father, you should do that puja for that Govardhan Hill every year. Kérlek, Krishna. köszönöm szépen. Kérlek, imád ezt a Govardhan hegyet minden évben. So this is the spirit of our Govardhan puja. Ilyen a mi Govardhan pujának is a szelleme. Krishna ordered this to Nanda Maharaj. Krishna ezt az utasítást adta Nanda Maharajnak, While Krishna was a 5-year-old boy. amikor 5 éves kisfiú volt. But then later when Krishna left Vrindavan, Amikor Krishna elhagyta Vrindavant, he sent this letter to Nanda Maharaj elküldte ezt a levelet Nanda Maharajnak, that in my separation every year you should do this puja. hogy a távol létemben minden évben végezzétek ezt a púdzsát. What is the nature, what is the purport of that Govardhan puja? Akkor mi a magyarázata, mi a jelentése ennek a Govardhan púdzsának? Govardhan puja means community. A Govardhan púdzsa közösséget It jelent. means everyone is gathered together under Govardhan Hill. Ez azt jelenti, hogy mindenki összegyűlik a Govardhan hegy alatt, And Krishna Govardhan is protecting everyone. és Krishna Govardhan megvéd mindenkit. The word go means the senses. Go érzékeket jelent. The word go means the cows. Go teheneket jelent. The word go means the gwalas or the cowherd people of Vrindavan. Go a gvalákat is jelenti, Vrindában tehénpásztor fiait. The word vardhana means to nourish. Vardhana azt jelenti, hogy táplálni. So Govardhana means that personality who nourishes the cows and the brijbasis. Govardhana tehát az a személy, aki táplálja a teheneket és a brijbászikat. So in other words, Krishna is telling Nanda Maharaj and the brijbasis that you come together every year and you remember this pastime. Más szóval Krishna mondja Nanda Maharajnak és a brijbásziknak, hogy gyertek össze minden évben, és emlékezzetek erre a kettelésre. Then Nanda Maharaj sent a few more messengers to Mathura. Aztán Nanda Maharaj több más üzenetet is küldött Mathurába, But they didn't come back for a long time de nem jöttek vissza hosszú ideig. because there were some problems going on in Mathura at that time. Mert ez alatt az idő alatt Mathurában gondok voltak. Because Jarasandha had attacked Ukraine, or I mean Mathura. Jarasandha megtámadta Ukrajnt, vagyis Mathurát. It was a big problem. Ukrajnát. Nagy gond volt. So because of the war that was going on, they couldn't return for some time. A háború miatt, ami folyt, nem tudtak visszajönni egy ideig. And all the people of Braj, they started becoming frightened. És Braj népe kezdett megjedni. And Jiva Goswami says that they started separating. És Jiva Goswami azt mondja, hogy kezdtek hát így elkülönülni egymástól, vagy Because így they were frightened. meg voltak ijedve, And they became a little reclusive. és kicsit ilyen remette hangulatú. What's happening with Krishna? Why didn't the messengers return yet? Mi történik Krishnával? Miért nem jött még vissza a hírvivő? So indirectly, Jiva Goswami also is indicating us Jiva Goswami közvetett módon ránk is utal, that in separation from Krishna, we come together hogy a Krishnától való elkülönülésben, vagy Krishna távol létében jöjjünk össze, and we hear from Krishna's messenger in the form of the acharyas. és halljunk Krishna hírvivőitől az ácsályák formájában. And the devotees, they repeat those messages. És a bakták elismételik ezeket az üzeneteket. So after a long time, those messengers, they returned to Braj. Ezek a hírvivők hosszú idő után visszatértek Brajába. And when they came back, everybody was very frightened. They were afraid to even ask anything. És amikor visszajöttek, akkor mindenki annyira meg volt ijedve, hogy nem is mertek kérdezni. And the two messengers, they told everybody, it's okay, tikachi, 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 everything's okay, it's okay. És a két hírvivő, vagy üzenethozó mindenkinek mondta, hogy nyugi, nyugi, minden rendben van, minden rendben van. And then all the Brijbasis, they surrounded them and they welcomed them with great love and affection. Az összes brijbászi összejött, és nagy szeretettel üdvözölték őket. And just everybody sat down and said, this is time for Bhagavatam class. És
Mindenki leült és mondta nekik, hogy jó, itt az ideje a Bhagavatam On the lesz. spot, as soon as they met those messengers. Azonnal, ahogy találkoztak velük. And Nanda Maharaj, he said, so you tell us what happened. Nanda Maharaj megkérte őket, hogy mondják el, hogy mi történt. First of all, you tell us a quick summary. Először mondjátok, gyorsan foglaljátok össze, hogy mi folyt. And then you tell us the details. És aztán mondjátok a részleteket is. Because we need to hear right away what's going on. Mert azonnal kell tudnunk, hogy nagyjából így, hogy mi folyik ott. So those two messengers, they said that well, this Jarasandha fellow, he attacked Mathura. Ez a két üzenethozó elmondta, hogy Jarasandha megtámadta Mathurát 17 times. 17-szer. And then Krishna and Balaram, they captured Jarasandha, they made him miserable. És aztán Krishna és Balaram elkapták Jarasandhát, és nagyon megnyomorgatták. And then Jarasandha became very ashamed and he went back home. És Jarasandha nagyon elszégyelte magát, hazakullogott. At that time, all the Brijbasis started calling out very loudly. És ekkor az összes Brijbási nagyon hangosan kiáltozni kezdett. Harimvada, Harimvada, tell us more, tell us more. Mondjad még. Tell us about Krishna, what happened? Mondjál több mindent még Krishnáról, mi történt. We want to hear all the details. Minden részletet akarunk tudni. Because the nectar is in the details. Mert a nektár a részletekben van. So those two messengers, they started speaking about this chapter, that Kamsa had two wives named Asti and Prapti. És akkor a két üzenethozó elkezdett beszélni arról, ami ebben a fejezetben van, hogy Jarasandhának két felesége, Kamszának. The daughters Kamszának két felesége volt, Asti és Prapti. Yeah, the daughters of Jarasandha. Akik Jarasandha lányai voltak. And when Kamsa died, then they went to their father. És Kamsa meghalt, a lányok visszamentek az édesapjukhoz. And Nanda Maharaj said, why did they leave? They should have stayed, because they're widows, they should have stayed. Nanda Maharaj kérdezte, hogy de hát miért mentek el? Ők a király özvegyei, maradhattak volna ott, kellett volna, hogy ott maradjanak. The members of the Yadu dynasty are there, they should protect them. A Yadu dinasztia tagjai ott vannak, ők meg kellett volna, hogy védjék őket. They didn't trust them. Nem bíztak bennük. And those messengers, they laughed. Az üzenethozók csak nevettek ezen. And they said that Asti and Prapti, their clothes were all tattered and their hair was all a mess. Azt mondták, hogy Asti és Prapti olyan állapotban volt, hogy a ruhájuk teljesen szakadt volt, a hajuk fésületlen. And they left Mathura incognito, like misfortune personified. És inkognitóban hagyták el Mathurát, mint a megszemélyesült szerencsétlenség. And then they went to their father's house. És elmentek az apjuk házába. And he says they were angry, just as much like Chandi. Chandi's the angry form of Durga. Olyan dühösek voltak, mint Chandi. Chandi, ez Durga Devinek ez a mérges formája. So what happened? Mi történt? Okay, Kamsa is the head of mundane religion. Kamsa a világi vallás feje. And one day, God showed up and killed him. És egy nap Isten felbukkant és megölte őt. You're not my representative. Mondván, hogy te nem vagy a képviselőm. You're bogus. Nem vagy hiteles személy. And then there was proper spiritual life in Mathura. Krishna's there. És akkor megfelelő igazi lelki élet volt Mathurában, ott van Krishna maga. So then Asti and Prapti, they just run away. Ezért Asti és Prapti elszaladt. We have no position, no utility here now. Itt semmi hasznunk nincs. Most már. Because they're bogus. Mert ők nem hitelesek. That's not real spiritual life, just Asti and Prapti. Mert Asti és Prapti, ez nem valódi lelki élet. And they go and they take shelter of their father, who represents Varnashram Dharma. Így aztán elmennek az apjukhoz, aki a Varnashram Dharmát képviseli. And the second verse of this 50th chapter describes A második vers az 50. fejezetben leírja.
Pitri Magada Rajaya Jarasandaya Dukite, with great unhappiness. Those queens, they told their father all about how they'd become widows. Dukité, nagy boldogtalanul a két szomorú királynő elmondta Jarasandhának, aki Magada királya, hogyan lettek özvegyek. And when Jarasandha heard this, Akarnya Sukamarsha, when he heard this, but he became very, very angry and unhappy. És amikor harmadik. A felháborító hír hallatán, ó király, Jarasandhát elöntötte a bánat és a harag, és minden erejét összeszedve elhatározta, hogy letörli a föld színéről a jádavákat. So, then Jarasandha decided that he's going to get rid of the members of the Yadu dynasty. I think he just read that, yeah. So the messengers in Jiva Goswami is speaking again now. Aztán Jiva Goswami azt mondja most, hogy az üzenethozók, they spoke about how Asti and Prapti went and complained to their father. Beszéltek arról, hogy Asti és Prapti hogyan panaszkodtak az apukájuknak. That we have no protection now, our husband's gone. Hogy most nincs semmi védelmünk, a férjünk elment. And this Krishna and Balaram, they behaved in a very bad way. És Krishna és Balaram nagyon csúnyán viselkedik. Asti and Prapti, they don't appreciate Krishna. Asti és Prapti nem méltányolja Krishnát. Nanda Maharaj heard that. He said, what did my boys do? How are they behaving in a bad way? Nanda Maharaj meg visszaszólt, hogy na de hát mit csináltak az én fiaim, hogyan viselkedtek volna, mi az, amire azt mondják, hogy csúnyán viselkedtek. So then the messengers, they repeated to Nanda Maharaj what Asti and Prapti told to their father Jarasandha. Így aztán a hírvívők elmondták Nanda Maharajnak, mit mondott Asti és Prapti Jarasandha királynak. He said in the beginning, Kamsa was very curious. Az elején Kamsa nagyon kíváncsi volt. So he brought the two boys through Akrura to Mathura. Így Akrurán keresztül elhozatta a két fiút Mathurába. And then what did they do? És aztán mit csináltak? The first thing they did, they killed the washerman. Az első, amit csináltak, az az, hogy megölték a Then they broke the bow without fighting. a mosóembert. They broke the bow without fighting. Aztán eltörték a nyilat, az íjat. Then they killed the elephant Kuvalayapida at the gate. Aztán megölték Kuvalayapida elefántot a kapunál. And then there was this wrestling competition going on. És aztán ott volt ez a birkózó meccs. And our husband Kamsa, he looked very effulgent. És a férjünk Kamsa nagyon sugárzó volt. And he was watching the fighting going on between the boys and the wrestlers. És figyelte a harcot a fiúk és a birkózók között. But those wrestlers were useless. De ezek a birkózók semmire nem voltak jók. And Krishna and Balaram, they killed all of them. És Krishna és Balaram mindannyiukat megölte. And then Krishna and Balaram, they killed our husband Kamsa. És aztán Krishna és Balaram megölte a férjünket. Now it's interesting, in the Garga Samhita, Ez érdekes, a Garga Samhitában az áll, it speaks about how it was that Jarasandha decided to give his two daughters to Kamsa for being their wives. Elmondja, hogy hogyan adta Jarasandha a két lányát, Astit és Praptit Kamszának feleségnek. Jarasandha was camping. Jarasandha táborozott, And he had this huge elephant named Kuvalayapida. és volt az a nagy elefántja, Kuvalayapida. And one day that elephant broke free. És az elefánt egy napon elszabadult. And it started running around the countryside and destroying everything. És kezdett össze-vissza rohangálni ott a vidéken, és mindent lerombolni. And it ran a few miles away. Egy pár kilométerre, mérföldre elszaladt. And there, Kamsa was staying with some of his wrestlers.
És Kamsa éppen ott volt néhány birkózójában. And that huge elephant came running into Kamsa's camp. És ez a nagy elefánt beszaladt Kamsa táborába. And Kamsa got really fired up. És Kamsa nagyon izgatott lett. He stamped his feet. Okay, come on. Dobbantott a lábával, és mondta neki, na gyere, mit tudsz? And Kamsa was so powerful, he picked up that elephant and he threw the elephant in the air. És Kamsa annyira erős volt, hogy felkapta az elefántot, megpörgette és eldobta. The elephant, he threw him a few miles away and he landed in the camp of Jarasandha. És akkorát dobott rajta, hogy az elefánt Jarasandha táborába érkezett. Ott ért földre. Jarasandha was really impressed. Ez Jarasandhára nagyon mély benyomást tett. So I don't know who it was that threw this elephant. Nem tudom, hogy ki volt az, aki eldobta ezt az elefántot így. But whoever it was, I want to give my little girls in marriage to that guy. De akárki is volt, neki adom feleségül a kislányaimat. So that's how Asti and Prapti got married to Kamsa. Így lett Asti és Prapti Kamsa felesége. So Asti and Prapti now, they're going back to Jarasandha and telling me, Krishna killed the elephant. Asti és Prapti most visszamennek Jarasandhához, magyarázzák neki, hogy Krishna megölte ezt az elefántot. And then Krishna killed all the wrestlers. Megölte a birkózókat, az Then összeset. Krishna killed our husband. Még a férjünket is. And then what could we do? We had no place there anymore. És aztán mit tehettünk? Nem volt ott már helyünk. So Jarasandha became very, very angry. Jarasandha nagyon-nagyon dühbe gurult. And the Bhagavatam and Jiva Goswami say that Jarasandha, then he collected all the different demoniac kings from all over the world. És a Bhagavatam és Jiva Goswami azt mondja, hogy Jarasandha akkor összegyűjtötte az összes démont a földszínéről. And he had 23 Akshahinis, 23 huge armies. És 23 Akshahini hatalmas hadsereg volt. And all the Kshatriyas from all over the world, except for Bhishma and the Pandavas, Bhishmán és a Pándavákon kívül az összes kshatriya az egész földkirálységről they came there to fight. eljött, hogy harcoljanak. So the messengers are telling Nanda Maharaj all about this. Szóval a hírvívők mondják mindezt Nanda Maharajnak. The Nanda Maharaj, so what happened then? És Nanda Maharaj már ott tűkön ül, hogy na mit My történt poor boys, all these demoniac kings have come. A szegény kisfiaim, mi lesz velük, jönnek ezek a démonikus At that time, katonák. the messengers told Nanda Maharaj, all the members of the Yadu dynasty, they became very frightened. Ekkor a Yadu dinasztia összes tagja nagyon megijedt. And they all went running to Krishna. És mindannyian odaszaladtak Krishnához. And begged Krishna for shelter. És a menedékét kérték. And Nanda Maharaj, he said, oh, this is so terrible. My friends, my relatives, the members of the Yadu dynasty, they're in a difficult situation. És Nanda Maharaj mondta, hogy hát ez milyen borzasztó, a családtagjaim, a Yadu dinasztia tagjai ott vannak egy ilyen nagyon nehéz helyzetben. And the messenger said, just wait, you got to hear what happened next. És a hírvívők mondják neki, hogy na csak várjál, meg kell hallanod, hogy mi történt ezután. Krishna, when he heard their words, Krishna thought, what are all these kings? They're like little blades of grass. Amikor Krishna meghallotta, hogy jönnek ezek a katonák, akkor azt mondta, hogy kik ezek a királyok, olyanok csak, mint a fűszálak. Like in Hungary, at the end of the winter, the grass starts growing again. Mint Magyarországon tél végén kezd megint nőni a fű. So Krishna thought, it's time for me to come with the lawnmower. És Krishna mondta, hogy jó, akkor itt az ideje a fűnyírónak. Giving a modern interpretation. Modern megközelítésben. And Krishna thought, this is really good, because I wanted to destroy all these demoniac kings.
És Krishna gondolta, hogy hát ez milyen jó, mert úgyis el akartam pusztítani az összes ilyen démonikus királyt. And now Jarasanda's brought them all here at once. It's really good. És Jarasandha most egyszerre idehozta az összeset, milyen jó. So why didn't Krishna kill Jarasandha? Tehát akkor miért nem ölte meg Krishna Jarasandhát? 17 times, one after another, he fought with Jarasandha and the kings. 17-szer egymás után harcolt Jarasandhával és a királyokkal. Why didn't he just kill him in the first place? Miért nem ölte meg már a legelején? Those messengers explained to Nanda Maharaj. A hírvivők elmagyarázták Nanda Maharajjának. Krishna was thinking, this Jarasandha, he's a very helpful fellow. Krishna arra gondolt, hogy ez a Jarasandha egy nagyon segítőkész személy. If I don't kill him, then he'll bring more kings. Hogyha nem ölöm meg, akkor több királyt fog He'll bring more demons. Több démont. He's very useful. Nagyon hasznos He's ember. being very helpful to me. Nagyon segítőkész. So I won't kill him. Őt ezért nem akarom megölni. So then Jarasandha attacked so many different kings, and there's a long list given by Jiva Goswami in his commentary. Jarasandha annyi királyt hozott, annyival támadott, és nagyon hosszú listát ad egy Jiva Goswami. Kik voltak ott? So then Krishna, he thought, this is my purpose, Paritanaya sadhanam vinashaya to duskritam. I've come here to destroy the demons and save the devotees. Krishna gondolta, hogy hát ez a célom, ezért jöttem, hogy megmentsem a baktákat, megvédjem a baktákat, és elpusztítsam a démonokat. So Krishna was thinking like that. Vagyis, hogy ez a célom. The 11th verse in this chapter Krishna describes. így gondolkodott a 11. Evam jayati govinda akashat surya varchaso rata upastito sadyaha sasuto sa parichado. That, go ahead. Sukadév Goszvámi folytatta. Így töprengett az Úr Govinda, amikor hirtelen két harci szekér szállt alá az égből, ragyogóan, mint a nap, kocsihajtókkal és minden szükséges eszközzel felszerelve. Evam jayati govinda. As soon as Krishna thought like this, Amint Krishna így gondolkodott, akashat surya varchaso. These rato upasito sadyaha. These two chariots which were very effulgent, they just suddenly appeared. ez a két harci szekér, amelyik nagyon ragyogó volt, hirtelen csak megjelent. Sasuto sa parichado. And there were drivers there, all the equipment was there, everything was there. Ott voltak a szekérhajtók, az összes felszerelés hozzá. And then Krishna, he turned to Balaram. És Krishna akkor Balarámhoz fordult, And he told Balaram, now it's time we have to fight. és mondta Balarámnak, hogy most eljött az idő, harcolnunk kell. Jiva Goswami, he comments in his purport. Jiva Goswami azt a magyarázatot fűzi ehhez a magyar, He says that these weapons were dibyani, they were beyond the material world. hogy ezek a fegyverek divjánik voltak, nem az anyagi világból They were valók, puranani, they were eternal. örökkévalóak voltak, And yet Richaya, they came with no effort. és Yadricsaján erőfeszítés nélkül megjelentek, Because those weapons were conscious, they knew Krishna's desire. mert ezek a fegyverek tudatosak voltak, ők ismerték Krishna vágyát. Halam savartakam nama sonandam mushalam tata dona sambhavaram sangam gada komari kichaha. This is in Jiva Goswami's Laghu Vaishnav Toshan, he writes this verse. Ezt írja Jiva Goswami, a Lagova Ismatus. Vagy? He says that Balaram's plow was named Samvartika. Azt mondja, hogy Balarám ekéjét Szamvartakának hívják. That Samvartika is the same name as the clouds that Indra calls to destroy the universe. Ez a Szamvartaka, ez ugyanaz a szó, mint azok a felhők, amelyeket Indra hív, amikor az univerzum elpusztítására kerül sor. Sonanda Mushalam Tata, and he had a club named Sonanda. Volt egy buzogánya is, amelyet Sunandának mondtak. Dhanasam Pravaram, Krishna had a bow. Aztán ott van az íja.
named Sangha, Sanga, Gada Komodi Ki Chaha, and he had a club named Komodaki. és a Komodaki adagozogány. So the messenger said, these two young boys, Krishna and Balaram, they came out of Mathura by themselves. És akkor az a két fiú, kisfiú, Krishna és Balarám kiléptek Mathurából kettesben. And here is this huge armies. És itt van ez a hatalmas hadsereg. And when Krishna and Balaram came out, Balaram had his plow on his shoulder. És amikor Krishna és Balarám kijött, akkor Balarámnak ott volt az ekéje a vállán. When Jarasandha saw that, he started making fun of him. Amikor Jarasandha ezt meglátta, akkor elkezdte kigúnyolni. Now, what is the plow? The plow is a symbol of Vrindavan. Mi ez az eke? Ez Vrindavan szimbóluma. Balaram's not going to use the plow in Mathura. It's not going to start plowing the land and growing some food in Mathura. Balarám nem fogja használni az ekéjét Mathurában, nem fogott felszántani vele semmit. But that's a symbol of his remembrance of the Brijbasis. De ez a jelképe annak, hogy ő emlékezik a Brijbasikra. So Balaram and Krishna, they come out of the fort, Mathura. Balaram comes with a plow on his shoulder. Balaram és Krishna tehát kilép Mathura erődjéből, és Balarámnak ott van az ekéje a vállán. And Jarasandha starts laughing. És Jarasandha kacagásban tör ki. In the same way that people from the farm, when they go to the Budapest or big city, sometimes people, they make fun of them. Isn't it? Ugyanúgy, mint hogyha néha a falusiak jönnek fel Budapestre, és a városiak, mintha kigúnyolnák őket, nem? You don't understand the big city, you're just a simple person. Hát csak ilyen egyszerű parasztember vagy, nem érted a nagyváros dolgait. Jarasandha started laughing. Jarasandha is nevetni kezdett. Look, he's a farm boy. Paraszt fiú. He barely stopped laughing. Alig hagyta abba a nevetést. In 1 second, suddenly, all of his army were dead. Egész hadserege halott volt. That farm boy with the plow killed all of them. Az a paraszt fiú az ekéjével mindet megölte gyorsan. So there's a purport to all of this, which I'd like to share with you in our next session. Ennek van magyarázata, jelentése, amelyet a következő alkalommal megosztok veletek. And it's very much connected with the meeting in Kurukshetra. Nagyon-nagyon szorosan kapcsolódik a Kurukshetrai And very much connected with Jagannath Puri. És Jagannath Purihoz. But I want to stop here right Én now. most meg szeretnék állni. And let me just say one more little thing. Csak még egy kis dolgot hadd mondjak. That we see these 3 different places, Vrindavan, Mathura, and Dwarka. Úgy látjuk ezt a 3 helyet, Vrindavant, Mathurát és Dvárakát. They represent 3 different visions that people have of Krishna. Ez a 3 hely azt a 3 különböző látásmódot jelképezi, ahogyan emberek látják Krishnát. And how Krishna in the Chaitanya Charitamrita has said És a Chaitanya Charitamritában az áll, that in Dwarka he's Purna, he's complete. hogy Krishna Dvárakában Purna, teljes. But in Mathura he's Purnatura, he's more complete. Mathurában Purnatara, teljesebb. But in Vrindavan he's Purnatama, he's the most complete. De Vrindavanában Purnatama, a legteljesebb. So there's a kind of contrast which we're hearing about here. Tehát ennek a kontrasztjáról fogunk majd hallani. And I would suggest that one of the purposes of Krishna's Mathura and Dwarka Leela És én arra szeretném felhívni a figyelmet, hogy az egyik célja talán Krishna mathurai és dvárakai kefteléseinek is for the entertainment of the Brijbasis. Az a Brijbasik szórakoztatása. And they get, it's so exciting to hear, oh my God, what happened next? And Krishna was being attacked. And Mert annyira felvillanyozódnak, hogy na mi történt utána, Krishna mit csinált. So just as the Brijbasis were hearing about these pastimes, úgy, ahogyan a Brijbasik hallottak ezekről a keftelésekről, we want to hear about the Brijbasis hearing about these pastimes.
Mi akarunk hallani arról, ahogyan a bridgebászik hallottak ezekről a kettelésekről. We want to understand their mood. Mert mi szeretnénk az ő hangulatukat And this is the vision that Chaitanya Mahaprabhu and his followers gave, which had never been given before. És ez az a látásmód, amelyet Chaitanya Mahaprabhu és a követői adtak nekünk, amelyet soha nem kaptunk meg korábban. It's a little esoteric topic. Ezoterikus téma, elnézést. So, anyway, does anybody have any reflections or comments or anything? We have a few minutes. Valakinek van valami hozzászólása? Rupa Goswami használja ezt a szót, hogy niyamágraha. Rupa Goswami is using this word niyamágraha. Hogy ott ez kétféle módon van fordítva. Az egyik az, hogy nem tartani a vallásos elveket. And it's translated in two different ways. One of them is not to follow. Niyamagraha, niyamagraha. Yeah. Vagy a másik szempontból, hogy tartani, tehát vallásosnak lenni, de anyagi szempontból. Or to follow these rules, but out of a material conception. Vagy csak azért tartani a vallás elveket csak úgy. Valahogy így hallottam. Or just for the sake of it. Just to follow it for the sake És of it. végül ennek a végkövetkeztetése az, hogy ez megöli a baktit. And the conclusion of this, that it kills bhakti if we do like this. És tehát én ahogy most így értettem, amiről szó volt, hogy ennek vannak finomabb formái is. And what I understood was that what you spoke about today basically means that this has some more subtle forms. Tehát a bakti teljesen Vrindávonban tud megnyilvánulni. Actual bhakti can fully manifest in Vrindavan. És akkor Mathurában már egy ilyen árnyaltabb formában nyilvánul, vagy egy fedettebb formában, nem tudom szó. And in Mathura it manifests in a more overshadowed form. És akkor Dwarkában meg, mint Rámananda, ahogy mondja először Krisnának, hogy az odaadás az a varnásnak, vagy a vallásosság az a varnásnak. And just as Ramananda Roy tells Mahaprabhu first that when in their conversation first he brings up Varnashram. És akkor Mahaprabhu mondja, Ehobaya, agikaha. It's external. És a és Mahaprabhu ugyanígy, mikor folytatja Ramananda Roy, megy beljebb, és akkor idézi a Bhagavad Gítából, hogy ajánlj fel mindent nekem. And then Ramananda Roy goes on and quotes this verse that offer everything to me. Azt is mondja, ezt nem kell. Ehobaya. És akkor csak amikor tiszta odadásról beszél. And only when he speaks about the pure devotion. Akkor kezd érteni. And then he speaks about Sarvadhamma Parityaga, which is like sannyas, which is when Krishna left Mathura. És aztán beszél a Sarvadhamma Parityagáról is, ami ebben az értelemben olyan, mint a sannyász, mint amikor Krishna elhagyta. And Mahaprabhu rejects that. És Mahaprabhu ezt is elutasította. Hát én valahogy ez állt nekem össze ezt a képzést. That was the picture that he got. When you're saying all this, it made me think of something else. Amikor ezt mondtad, akkor ez valami másra is emlékeztetett. So Rupa Goswami, he speaks about niyamagraha, and how some people, there's two types of niyamagraha. Some people, they don't follow the principles properly, and other people, they want to put too much stress on the principles. Ugye van ez a kétfajta niyamagraha, van, aki nem követi az odaadó szolgálat szabályait, és van, aki pedig túl sok hangsúlyt tesz a követésükre. So in the beginning in Srila Prabhupada's movement, everybody was so simple. Az elején, Prabhupád mozgalmának az elején mindenki annyira egyszerű volt. Govinda Dasi tells an amazing story. Govinda Dasi egy fantasztikus történetet mond el. Once she came to Prabhupada with a question. Egyszer jött Prabhupádhoz egy kérdéssel. On Ekadasi, is it okay to offer to use powdered hing in our cooking? Hogy Ekadasin felajánlhat-e
aszafoetida, port, tehát ezzel főzhet-e. Do you use powdered hing on Ekadasi? No, Használtok, nem használtok, because it has flour in it. mert Right? lehet benne liszt. So she said, Prabhupada, some devotees say that we shouldn't because of this. És mondja Govila Dasi Prabhupádnak, hogy Prabhupád, vannak bakták, akik azt mondják, hogy ezt nem szabad használni emiatt. And Prabhupada became furious with it, became angry. És Prabhupád dühös lett rá. He said, don't introduce all these rules and regulations. Ne vezessétek már be ezeket a szabályokat. I'm not suggesting that you take powdered hing on Ekadasi. Most én nem azt javaslom, hogy használjatok aszafoetida port Ekadasin. But the point was at that time, everyone was very, very simple. De a lényeg itt az, hogy akkor mindenki nagyon-nagyon egyszerű And they were just taking shelter of bhakti. és a bhaktinál keresett menedéket. Now, we know, this word again, niyamagraha, that some people, they give up the rules and regulations. That's very bad. Tudjuk, hogy vannak, akik feladják a szabályokat, And they fall down. És le is esnek. They fall down. But other people, they start becoming very sophisticated. Mások pedig nagyon kifinomultokká válnak. And honestly, that's what happened to a lot of devotees. És őszintén ez történik nagyon sok baktával. Prabhupada just said, you just chant Hare Krishna, worship the Panchatattva, distribute prasadam. Prabhupád ennyit mondott, hogy énekeljétek a Hare Krishnát, imádjátok a Panchatatvát, osszátok a prasadamot. Some devotees went to India De bakták elmentek and they started Indiába, learning megtanulták a mudrákat, about all these mudras and mantras and astrology and mantrákat, asztrológiát, all these different considerations. And they go, this is in Shastra, this is important. és ez sásztrában van, ez fontos, That's niyamagraha. ez niyamagraha. And then we start thinking, I have to do all these things. És kezdjük azt gondolni, hogy muszáj ezt mind megcsinálnom. All that we have to do is just the simple things that Prabhupada gave. De amit meg kell csinálnunk, ezek csak ezek az egyszerű dolgok, Naturally, amiket Prabhupád as we adott become nekünk. more mature as a community, more things will come. Természetes, hogy ahogyan érünk, mint közösség, több dolog jönni fog. But those simple things are enough. De azok az egyszerű dolgok elegendőek. I was thinking when you were saying. Ezek a dolgok, ez az asztrológiába belemenni, és tehát mindent tanulmányozni, ez a gyánamista bhakti kategóriája? Vagy nem feltétlenül? Is astrology and studying other things like that, which is shastric, is it indicative of Jnana Bhakti? Is it in that category? Jnana Bhakti indicates that when we put more stress on Jnana than we do on Bhakti. Jnana Bhakti azt arra utal, hogy nagyobb hangsúlyt teszünk a tudásra, mint a bhaktira. It's not that astrology is always bad, Nem arról van szó, hogy az asztrológia or mindig rossz, mudras and mantras are vagy a bad, mudrák, vagy a mantrák. but when they overshadow Bhakti, De amikor nagyobb a hangsúly rajtuk, mint a bhaktin, then they become bad. akkor rosszak. And Akkor therefore, Jnana Bhakti. Rupa Goswami describes anyabilasita shunyam, jnana karmadi anabritam. The jnana karma shouldn't cover bhakti. Ezért Rupa Goswami magyarázza, hogy jnana karma anávritam, hogy ne legyen befedve a gyánával és a karmával a bhakti. So our acharyas, we read how Narottam Das Thakur and other acharyas, they would sometimes make an astrological calculation, what's an auspicious time to leave, to travel. Az ácsárjáink néha asztrológiailag kiszámolták, hogy mikor jó nekik elindulni, utazni. It's not that they didn't know about astrology and those things. Nem arról van szó, hogy nem tudtak az asztrológiáról, It's not that they completely rejected those vagy things. elutasították volna ezeket teljesen. But bhakti was first, and those other things were secondary. De először a bhakti jött, és ezek a többi dolgok, ezek ilyen másodlagosak. And our problem is when we start getting so absorbed in these things, then bhakti becomes secondary, and these other external things become first. A mi gondunk az az, hogy amikor belemerülünk ezekbe a dolgokba, akkor ezek válnak az elsődleges consideration. Tehát, hogy erre, ez az elsődleges szempontunk, és a bhakti az úgy lemegy.
elveszíti az elsődlegességét. Anything else maybe? What do you think, Ishvan? Ishvan's a great philosopher. He is. Always asking all these fire questions. Tényleg, beszéltünk vele. Did you come when I talked about Asti and Prapti? Itt voltál már, amikor Asztiról és Práptiról beszéltünk? Two wives of A organized két religion. feleségéről Kamszának, akik Jarasandha lányai? Today. Igen. Not the one before, no. When it was. Okay. No, he's asking about today. Because you came a little late. Kicsit később jöttél, és I őszint believe voltál már akkor, I amikor believe another lecture Aha. was spoke more about it. Yeah, sometimes. Okay, so I think we should go ahead and stop there. Thank you all so much. It's such a nice thing. Just like the Brijbasis are coming together to hear what happened to Krishna. és összejönnek, hogy na, mi történt Krishnával? That's our spirit in hearing this section of the Bhagavatam. Ez a mi hangulatunk, amit szeretnénk kultiválni, amikor halljuk a Bhagavatamnak ezt a részét. Granjaraj Srimad Bhagavatam. Oh, Mataji, please. Csak annyi, hogy mi van azokkal az érzésekkel, amiket mi mondjuk baktinak hívunk, de nincsenek alátámasztva a sásztra által. Elmondod? Nem. What about the feelings which we call bhakti, but they are not really supported by Shastra? Well, that's also niyamagraha. That we think I'm in a sentimental way. I don't have to follow rules and regulations. Az is niyamagraha, mert abból általában az jön, hogy ilyen szentimentális módon azt gondoljuk, hogy nekem nem kell követni a szabályokat. There's a problem. Van egy gond. The problem is that we think that we know what is bhakti. Az a gond, hogy mi azt gondoljuk, hogy tudjuk, hogy mi az a bhakti. And therefore every day we say this prayer. Ezért minden nap elmondjuk ezt az imádságot. Agyanatim andasya gyananjana, so that I'm blind, I don't know. Hogy agyána timirandasztja, én vak vagyok, és nem tudom. So I'm asking Gurudev to tell me what's right and what's wrong. Ezért Gurudevát kérem, hogy mondja meg nekem, hogy mi a So helyes, mi a helytelen. whatever vision we try to have, we should confirm with Guru and Shastra. Bármilyen látásmódot is találsz magadban, arról beszéljünk Guruval, vagy azt erősítsük meg Guruval és Sásztrával. That's an implicit statement in this verse. Agyanatimranandasya gyananjana shalakaya. Ez egy ilyen úgymond rejtett, vagy nem világosan látható kijelentés, vagy felhívás ebben a versben, ebben az Omagyána versben. I should be careful. I don't know. Hogy nagyon óvatos legyek. But I do know. I memorized the verse. De tudom, hát I'm megtanultam a verset. Agyanatimranandasya gyananjana. But you don't know even anything. You don't know that verse. You don't know anything. Hiába tanultam meg azt a verset, nem tudunk semmit. And therefore, mukam karoti vachalam pangam langaite. Gurudev is everything. Ezért Gurudeva minden számunkra. And we want that vigyan coming from Gurudev. És ezt a vigjánt szeretnénk, ami jön Otherwise, if we just start looking for the information, Mert hogyha az információt keressük csak, then we'll think I'm very sophisticated because I can do this. This is a Denu mudra right here. This is the nipples of a cow, purified. We think I'm very sophisticated because I can do those akkor things. kezdjük azt gondolni, hogy nagyon kifinomultak vagyunk, mert megtanultuk a Denu mudrát, hogy a tehén tőgyeit jelképező mudrát, amiben meg lehet tisztítani a különböző I'm better than other devotees falférnéliát, és ezért én jobb vagyok, mint a többi because bakta. they just chant Hare Krishna. Mert ők csak a Hare Krishnát éneklik. Okay. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki, Vanja Kalpatarubhishcha, Kripa Sindhubhyeva-cha, Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Nandakoti Vaishnav Vrinda ki jai. Madhavendra Prabhu ki? Srila Prabhupada ki.